ősz beköszöntével kiszínesedtek az utcák, hűvösebbre fordult az időjárás, egyre rövidebbek a nappalok. Báránd életében mozgalmas volt az elmúlt időszak, a következő percekben ennek összefoglalóját láthatják. A közeljövőben elkezdődik a belterületi utak fejlesztése Bárándon. Az 1,2 kilométeres útszakasz megújulásának részleteit Bodó Sándortól, a térség országgyűlési képviselőjétől hallhatják. Minden település életében az egyik legjelentősebb beruházás a belterületi utak építése, illetve felújítása. Így van ez Bárándon is, ahogy mögöttem látható, az Arany János utca állapota is megkívánja a felújítást. Szerencsére a Top Plus programok keretében lehetőség van arra, hogy meglévő gyengébb minőségű utak újuljanak meg, és erre a fejezetre, erre a kategória Báránd önkormányzata is pályázott. Több mint 150 millió forint az összeg, amit nyertek, és több mint 1 kilométer az a távolság, az a hossz, ami majd meg fog újulni. Jelenleg a szükséges adminisztráció zajlik, de remélem, hogy a tavaszi hónapokban már együtt örülhetünk annak, hogy elkészült az út. Azt kívánom minden bárándinak, minden erre közlekedőnek, hogy balesetmentesen használják majd az új létesítményt, a megújult utat. A gazdák nagy örömére elindult a külterületi utak fejlesztése is településünkön. A témával kapcsolatban dr. Kovács Miklós polgármestert kérdeztük. Itt állunk a Kabai útfélen, az első dűlőnél, ahol elkezdődtek a vidékfejlesztési pályázatunknak, a külterületi közutak fejlesztése Bárándon elnevezésű pályázatunknak a kivitelezési munkái. Most éppen az útcsatlakozásokat építik ki közel 50 méter hosszban, aszfaltozott minőségben, de magában a pályázatban közel 200 millió forint értékben 6,6 kilométernyi makadámutat tudunk megépíteni itt a külterületen, amely a Kabai útfélen az első 2 dűlőnek és az összekötő dűlőnek a zúzótkővel történő kiépítését fogja jelenteni. A pályázat beadásakor és magával a pályázatnak az elkészítésekor az volt az elképzelésünk, hogy egy olyan elkerülő utat csináljunk itt a külterületnek ezen a részén, amellyel tehermentesíteni tudjuk a belterületünk útjait a terménybehordásoktól, illetőleg a különböző mezőgazdasági gépek közlekedésétől. Ezáltal gyakorlatilag egy elkerülő létesülhet meg itt a Kabai és Püspökladány közötti szakaszon. Maga a beruházás, ahogy említettem, közel 200 millió forintos Európai Uniós és a magyar kormány által támogatott forrásból valósulhat meg, de mindenképpen szeretném azt elmondani, és ezúton is köszönetemet kifejezni a gazdáknak, akik az 5%-os önerőhöz tevékenyen és közel 10 millió forint befizetésével is hozzájárultak. A beruházás 90 napos kivitelezési határidejét sajnos a téli időszakban kell, hogy megvalósítsuk, ami részben öröm, részben pedig sajnos bánatra is ad okot, hiszen ahogy látható most is ez a csapadékos időjárás nem igazán kedvez a kivitelezésnek, de bízunk benne, hogy a 90 nap alatt sikerül a beruházást megvalósítani és befejeznünk. Örülünk is részben, hiszen a gazdálkodók a tevékenységüket már befejezték, így mezőgazdasági munkákra nem kell számítanunk, illetőleg nem is számoltunk már vele, ami öröm azért számunkra, hogy így nem kerül akadályoztatásra a mezőgazdasági tevékenység sem. A belterületi csapadékvíz elvezetésének kivitelezéséről Báránd polgármesterének összefoglalóját láthatják és hallhatják. Itt állunk a belvizes projektünk átemelőjénél, az Arany János utca végén a sportpályánál, amely július óta működik és azóta használatban van véve. A belvizes projektünk 2010-es csapadékos időjárás tapasztalatait és az akkori Viszmajor helyzetet figyelembe véve építettük meg közel 200 millió forintos Európai Uniós és magyar kormány által támogatott projektből. Itt 2023-ban ezt a közel 3,3 kilométernyi belvízelvezető szakaszt, amely településünkön a Hunyadi utca, a Bajcsi utca, a Petőfi Sándor utca, az Arany János utca,
a Vasút utca bizonyos szakaszait érintette, és ahogy említettem, ez a 2010-es Viszmajor időszaknak a legproblémásabb szakaszait jelentette. Júliusban került átadásra a teljes belvízzel szakasz az átemelővel együtt. Azóta élvezzük áldásos tevékenységét is, hiszen az időjárás az elmúlt napokban, az elmúlt időszakokban igencsak csapadékosra fordult. Befejeződött a Püspökladány-Bihar keresztes vasútvonal villamosítása. A fejlesztés részleteiről és a beruházás fontosságáról Bodó Sándor adott tájékoztatást. Régi vágyunk teljesült itt Bárándon, hisz megújult a vasútállomás, illetve a Bihar keresztes Püspökladány közötti vasútvonal. Első hallásra talán ez nem tűnik olyan nagy dolognak, de itt élőknek, számunkra viszont nagyon-nagyon fontos. Évtizedek teltek el úgy, hogy Püspökladányban mindig mozdony kellett cserélni, és hát lássuk be, a pálya minősége, tempója sem volt igazán kívánatos. Az állomás épületekre is ráfért a renoválás, és hát ez a munka, ami most elkezdődött, ennek a folyamatnak a beteljesülése. Beteljesült, hiszen látható, hogy a mai korban már az igazán nem praktikus és semmiképpen nem környezetvédelmi szempontból előnyös, ha dízel mozdonyok járnak, és hát a villamosítás elkészülte pedig egy jócskán nagyobb sebességet is biztosít. Lényeg a lényeg, itt Püspökladány és Bihar keresztes között, nevezetesen Báránd állomáson egy teljesen megújult környezetet láthatunk. Megújult a simpár, sokkal stabilabb, gyorsabb haladást biztosít, és hát villamos felsővezeték is van. A villamos felsővezeték sokkal környezettudatosabb, sokkal környezetbarátabb, és ami nagyon-nagyon fontos, hogy akár a fővárosba tartó vonatok, akár a Románia felé tartó vonatok is nem szorulnak mozdonycserére, hanem egy gyorsan, folyamatosan tudnak haladni a szerelvények. Kívánalom volt az is, hogy az állomásépületek is újuljanak meg. Ez nem sikerült a vonal mindegyik állomásán egyelőre, de ami számunkra nagyon fontos, hogy itt Bárándon, mögöttem láthatóan egy felújított, modern vasútállomás várja az utazókat. Így élünk most itt, szeretnénk ezt a munkát folytatni, és tényleg azt kívánjuk valamennyi településnek, hogy ilyen vasútállomás, ilyen vasúti pályája legyen. A vasút a mai korban is egy megfelelő kívánalom, egy megfelelő teljesülést tud biztosítani, méltán alternatívája lehet a túlzsúfolt közútnak, szóval a vasút fontos, nem csak Bárándon, hanem egész Magyarországon. Bár május végével már átadásra került az újonnan megépült piacépületünk, talán nagyobb aktualitását nem is élvezhetné az, hogy egy pár szót említsünk meg róla. Figyelemmel arra, hogy az elmúlt testületi ülésen határozott a képviselőtestület a piac használatáról, és alkotott meg új rendeletet és új határozatokat, hogy mi hogyan és milyen formában fogjuk a későbbiekben a helyi termelői piacunkat, illetőleg a piac területét használni. Piac épületében található üzletünket folyamatosan hirdetjük. Szeretnénk, ha az elkövetkezendő időszakban megtalálná a megfelelő bérlőjét is. Ahogy az átadón is említettem, ez a vidékfejlesztési pályázatból megvalósult helyi termelői piac, elsősorban a helyi termelők, a helyben terméket előállítók számára jelent lehetőséget a termékeiknek a bemutatására és eladására, de emellett egy közösségi térfunkciót is betölt a terület. Főleg tehát az elmúlt időszakban, már itt a nyári időszakban több rendezvényt is sikerült megtartanunk, akár a helyi rendezvényeinket, akár a Vármegye által támogatott rendezvényeket is. És ahogy említettem, a kis piac üzlet pedig várja a bérlőjét, tehát egy pici bevételi forrást is jelenthet a településünk számára a későbbiekben. Így nyugodtan mondhatom, hogy a hasznosat egy picit összekötöttük a gazdaságilag is gyümölcsöző lehetőséggel. A piacépülete egyébként május óta rendelkezésre áll a helyi termelők számára. Részben hasznosításra is kerül, a piacnapokon egy-két termelő már használja a piacunkat, de szeretnék ezúton is megkérni mindenkit, hogy a lehetőség szerint a későbbiekben a rendeleti szabályozás által is elsősorban a helyi termelők ezt a piaci részt használják és vegyék birtokba.
Településünk évek óta részt vesz a Belügyminisztérium országos szintű és a Hajdú-Bihar vármegyei foglalkoztatási osztály által szervezett vármegyei közfoglalkoztatási kiállításon. Idén szeptemberben Budapesten, a Vajdahunyad várában mutathatta meg településünk azokat a tésztaféléket, melyeket a Bárándi Nonprofit Kft. Állít elő. A Kft. A közfoglalkoztatási és a gazdaság élénkítő programnak köszönhetően jött létre. A kiállításon nagy volt az érdeklődés a termékek iránt, emellett volt lehetőség gazdasági, üzleti kapcsolatok kialakítására is. Az országos közfoglalkoztatási kiállítást a Nyíradonyi vármegyei kiállítás követte. Itt azokat a varrodai termékeket tekinthette meg a nagyközönség, melyek a helyi sajátosság elnevezésű program keretében készültek Bárándon. A következő részben a településünkön megvalósult rendezvények összefoglalóját láthatják. Szeptember 16-án a helyi értékek fesztiválján a bárándi termelők mutatták be termékeiket. A nagy sikerű rendezvényen volt lehetőség a kóstolásra és a vásárlásra is, de számtalan kísérő program mindenkinek garantálta a gondatlan kikapcsolódást. Október 4-én az Idősek napi program keretében zenés-táncos operett koncerttel kedveskedtek Báránd időskorú lakosainak. Október 23-án a hagyományokhoz híven az általános iskola tanulóinak műsorával emlékeztek a település lakói az 56-os forradalom hőseire. A következő részben a településünkön működő általános iskola összefoglalóját láthatják. A Sári Gusztáv általános iskola és alapfokú művészeti iskola Rafai Lajos tagiskolája a 2023-as 24-es tanévet 156 tanulóval kezdte. Szeptember 29 és 31-e között gólyatábort szerveztek az iskolában, ahol a gyerekek a mesék útján jártak, tulipánt szedtek és kötöttek csokorba, nyakláncot fűztek és szép színezőket készítettek. Szeptember 19-én a Csavar Színház előadásában Csokonai Vitéz Mihály, Dorottya, vagyis a Dámák diadala a Farsangon című előadását tekinthették meg a felső tagozatos tanulók. Szeptember 26-án iskolánk részt vett a BSC Karacs Ferenc Gimnázium Technikum és Szakképző iskolában rendezett szakmatúrán, ahol előadásokat láthattak és megismerhették az intézményben elsajátítható szakmákat és a Honvéd Kadét programot. Szeptember 29-én a Magyar Népmese napja alkalmából iskolánk tanulói ellátogattak a község könyvtárába, ahol a mese és népdal felismerési játék után egy Lázár Ervin mesét hallgathattak meg Nagy Andrásné könyvtáros előadásában. Október 5-én az alsó tagozatos kisdiákok is részt vettek a Napsugár óvoda által szervezett Mihály napi vásáron, ahonnan mindannyian élményekkel gazdagodva tértek haza. A következő részben a településünkön működő óvoda összefoglalóját láthatják. A Napsugár óvoda 2023. szeptember 1-én 3 csoporttal, 66 fős gyermek létszámmal zökkenőmentesen kezdte meg az új tanévet. Augusztus 21-én jeles ünnepek, ünnepkörök témakörben szakmai továbbképzést tartottak az intézményben, melyen minden alkalmazott részt vett. Szeptember 16-án az óvoda dolgozói főzőversenyen vettek részt a helyi értékek fesztiválján. Szeptember 20-án a Kossuth Rádió készített videó és hangfelvételt az óvoda sajátos programjáról, értékeiről. Szeptember 22-én pályaorientációs nap keretében a Karacs Ferenc Gimnázium pedagógiai szakos diákjai látogattak el az intézménybe. Október 5-én Mihály napi vásárt rendeztek az óvodában, ugyanezen a napon látták vendégül a nagyváradi Orsolya óvoda alkalmazottait. Október 10-én az Ákon-Bákon Báb Színház tartott előadást a gyerekeknek Világelmen Csacsi és Bari címmel. Október 11-én a középső és a nagycsoportos gyerekek ellátogattak a Derecskei Almáskertbe interaktív tapasztalatszerzésre. A következő részben a Támasz Szociális Alapszolgáltatási Központ összefoglalóját láthatják. Augusztus 28-án a lakók és a dolgozók egy közös kemencézéssel búcsúztatták a nyarat és köszöntötték az őszi időszakot. Szeptember 13-a egy budapesti kirándulás napja volt, városligeti sétával, a Mezőgazdasági Múzeum és Vajdahunyad várának megtekintésével. A programot a fővárosi nagycirkusz előadása zárta.
Szeptember 14-én Püspökladány volt az úti cél, ahol a Gőlbaba című zenés játékot nézték meg. Szeptember 16-án a Támasz csapata részt vett a helyi értékek fesztiváljának főzőversenyén, ahol az elkészített babgulyás csipetkével olyan jól sikerült, hogy a zsűri döntése alapján győztesként távozhattak. Szeptember 19-én megtekintették Csokonai Vitéz Mihály Dorottya, vagyis Dámák diadala a Fársángon című művet a Csavar Színház előadásában. Szeptember 27-én jó hangulatú családi napot tartottak az intézményben a tagoknak és a családtagjaiknak, főzéssel, zeneszóval, közös játékokkal. Október 4-én idősek napi rendezvényen vettek részt a központ tagjai. Az idősek és a szépkorúak köszöntése után közös ebéddel ünnepeltek, majd egy operett előadást nézhettek meg a Piaszcsarnokban. Október 5-én egy újabb budapesti kirándulásra indult a központ lelkes, 46 fős csapata. Ezúttal a parlament épületét csodálták meg, a közös ebéd után pedig a Terrorházába látogattak el. Ezek voltak az őszi hónapok történései Bárándon. Köszönjük megtisztelő figyelmüket, hamarosan jelentkezünk egy újabb településünk életét bemutató videóval.